Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ismét a földrajztanár. Ezúttal Pozsonyból indulunk, de most nem egyedül, hanem itt van mellettem egy szlovák földrajztanár is. Ketten indulunk neki, és megnézzük, hogy milyen a Duna magyarországi szakasza, úgyhogy Pozsonyból egészen Belgrádig fogunk repülni. A kolléga nem tudja, hogy én nem tudok repülőt vezetni, úgyhogy nagyon nyugodt, de majd mindjárt megtudja, hogy nem tudok repülőt vezetni. Úgyhogy akkor mindjárt meg is kapjuk a felszállási engedélyt, és akkor elindulunk a Duna irányába innen a szlovák fővárosból. Kolléga még itt magánál van, nagyon nyugodt, valamit mondjuk beszél, lehet, hogy imádkozik, hogy életben maradjon, lehet, hogy éppen YouTube-ra készít valami contentet. Ugye a Duna egyébként nagyon hosszú szakaszon határfolyó is Magyarország és Szlovákia között. Európa második leghosszabb folyója ugyebár, 2800 km hosszúságú, és ebből 417 km folyik Magyarország területén belül. Alattunk pedig akkor a Duna első igazi magyarországi szakasza látható. Ez ugye itt a Kisalföld jobbra, és így, hogy síkságon vagyunk, ezért a Duna itt alsó szakasz jelleget ölt. Az alsó szakasz jelleg lényege, hogy a folyó lelassul, ezért nem lesz képes tovább szállítani a hordalékát, tehát lerakja azt, így elkezd építeni, ezért feltöltő szakasznak is szokták nevezni. Itt a sziget közben nagyon jól látszik, ahogy a Duna több ágra szakad, ugye eleve itt van 2 nagy ág, pontosabban 1 nagy ág van, meg egy közepes ág, a közepes ágból pedig kisebb ágak alakulnak ki, ezek szigeteket hoznak létre, és ez hálózza be a sziget közt. Nyilvánvalóan nehéz meghatározni a folyószabályozások miatt, hogy mennyire természetes ez az állapot. Egyébként alapvetően nyilván hasonló volt a sziget köz előtte is, de azért a folyószabályozások átalakították ennek a tájnak a külső jellemzőit. Én is jártam egyébként itt tavaly nyáron, és a videó is fölkerült erről az utamról, úgyhogy érdemes megtekinteni, egy rendkívül értékes és izgalmas hely ez a sziget köz. Kicsit balrább kanyarodunk, ugyanis itt lesz Bős a túloldalon. Ez a város, ez Szlovákiában található jelenleg, és onnan lehet ismerős, hogy a Bős-Nagymarosi vízlépcső innen indul. Pontosabban innen indult volna, ugyanis az a 70-es években köttetett megállapodás Csehszlovákia és Magyarország között végül nem teljesen valósult meg, mert ennek értelmében a Dunán vízerőművet hoztak volna létre, viszont a magyar fél aztán a tiltakozások hatására kihátrált ebből, így aztán nem valósult meg teljes mértékben ez a terv. Erről egyébként részletesebben a már említett szigetközi videóban is mesélek. Itt látható, ahogy a különböző ágak visszacsatlakoznak a főmederbe, de ez még szerintem nem a Mosoni Duna, bár ebben nem vagyok teljesen biztos. És íme, ott jobb oldalon a távolban lehet látni Győr városát, itt pedig a Mosoni Duna hamarosan eléri a főágat. Ez alattunk egyébként itt Gönyű,
ami egyébként rendkívül hasonló egy sakktábla alaprajzú falura, hiszen jól látható, hogy az utcahálózat az teljesen szabályosnak tűnik, legalábbis a Dunaparttól távolabbi részén a településnek. És akkor, ahogy előre tekintünk, azt látjuk, hogy a Duna elkezd kanyarogni. Nem annyira látványos azért, de mondhatjuk, hogy itt Komárom környékén, mert ugye elérjük a város, már középső szakasz jelleget ölt a Duna. Fogjuk rá, hogy itt egy meander látható. Ugye a középső szakaszjelleg másik neve oldalazó szakaszjelleg, ez onnan fakad, hogy ilyenkor a folyó lelassul, de nem annyira, mint az alsó szakaszjellegnél, ezért a belső íven, tehát itt a jobb oldali íven nem tud gyorsan folyni, ezért itt lerakja a hordalékát, tehát itt épít, viszont kívül, ahová a sodorvonal is kerül, ott pusztítani fog. Éppen ezért, tehát az oldalazó szakasz jellegű szakasz részeken a folyó egyszerre épít és pusztít. És ennek köszönhetően ilyen meanderek alakulnak ki. Ez közel sem olyan látványos, mint a Tisza esetében, de attól függetlenül rá lehet mondani. Szemben már a Monostori híd látható, amelyen át lehet kelni Szlovákiába, és ugye ez azt jelenti, hogy az alattunk elterülő település az nem más, mint Komárom. Itt jobb oldalon az akkumulátorgyár, ugye ez egy transznacionális vállalat, amely itt működik Komáromban. Ugye Komárom városa több okból is ismert, leginkább abból, hogy ugye a trianoni határmegvonások során kettévágták a települést, és a Duna bal partján lévő északi része az akkori Csehszlovákiához került, és csak a déli része maradt Magyarországon. Ugye alattunk egyébként ott a Monostori erődnek is látható a alaprajza. Itt bal oldalon pedig Szlovákia leghosszabb folyója ömlik a Dunába, ami nem más, mint a Vág. És akkor elhagyjuk Komáromot, Esztergom felé haladunk tovább. Továbbra is középső szakasz jellegű a Duna. Nem mondom, hogy ez az igazi, tipikus középső szakasz jellegű, de azért tényleg rá lehet ezt mondani. Látszó, hogy kisebb szigetek is kialakultak, tehát ezért is mondom, hogy ez nem az a tipikus középső szakasz jelleg, ugye a szigetek alapvetően az alsó szakasz jellegre jellemzőek. Tőlünk jobbra a Gerecse nyúlványai figyelhetőek meg. A Gerecse ugye nem más, mint a Dunántúli középhegység egyik tagja, és többnyire mészkő alkotja. Kicsit most a Gerecse fölé repültünk, és mindjárt visszamegyünk a Dunapartra. Hamarosan be is érünk Esztergom fölé. Komárom-Esztergom vármegye egykori megyeszékhelyéről van szó, aztán később Tatabánya lett a megyeszékhely. Esztergomot nem fejlesztették iparvárossá, úgyhogy ez megmaradt egy ilyen turisztikai, kulturális központnak. Tudjuk ugye, hogy az egyik legrégebbi magyar város, még Szent István király idejéből származik az alapítása. Alattunk ugye az egyik legismertebb épülete, a bazilika látható, és ugye ott van a Mária Valéria híd is, amelyen a schengeni csatlakozás óta személyellenőrzés nélkül át lehet kelni Szlovákiába, hiszen ugye a túloldali település nem más, mint Párkány. Attól függetlenül, hogy Esztergom nem vált iparvárosra a szocializmus idejében, a rendszerváltás óta azért fejlődik, ma már a budapesti agglomeráció része, viszont aztán itt települt meg a Suzuki is, mint külföldi nagyvállalat, ott a távolban látható is a gyár. Elhagyjuk Esztergomot és hamarosan belépünk a Dunakanyarba. Az előbb Esztergomnál nem említettem, de ott torkolik a Dunába a Garam, itt pedig az Ipoly torkolata látható, ugye az Ipoly is egy határfolyó Magyarország és Szlovákia között. Itt pedig már a Pilismaruti öböl fekszik, és maga Pilismarut is. Mostanában Pilismarut elég ismert lett arról, hogy
kavicsbányát terveznek ide, de a helyiek nem nagyon szeretnék ezt. Ugye a kavics az hordalék a folyóvíznek. És akkor beérünk Magyarország turisztikai régiói közül az egyik legismertebbe, az nem más, mint a Duna-kanyar. Ez a Dunának az egyetlen magyarországi szakasza, ahol felső szakasz jellegű, ugyanis itt a két hegység közé beékelődik és egy völgyet vág. Ugye most éppen a Börzsöny fölött repülünk, a Duna túlpartján pedig a Visegrádi hegység található. Mind a két hegység az északi középhegység tagja, ugye vulkáni eredetűek, mind a kettőt andezit építi föl. Itt pedig már akkor beértünk a Duna-kanyarba. Az egyik legismertebb kisváros itt található Visegrád, a Visegrádi várral. A Duna-kanyarból kilépve a Duna ismét lelassul, és ennek következményeként alsó szakasz jelleget ölt, tehát elkezd építeni. Ennek az építésnek az első bizonyítéka nem más, mint a Szentendrei sziget, amelynek a csúcsát én is meglátogattam kerékpárral. Ajánlom a videó megtekintését, nagyon szeretem egyébként ezt a szigetet, mert rendkívüli a panoráma, ami a csúcsánál fogad minket. Itt ugye két ágra szakad ismét csak a Duna, a főág mellett a Szentendrei Dunaág halad, és ez a kettő zárja közre a szigetet. De túloldalon a Duna-kanyar egyik jellegzetes települése Bác látható, azt pedig ugye nem más követi, mint Göd. Távolban látható a gödi Samsung-gyár, ugye szintén egy transznacionális vállalat, amely Magyarországon hozott létre leányvállalatot. Közeledünk Budapesthez, alattunk Szentendre terület, remek elhelyezkedés van ugye a városnak, hiszen egyrészt a Visegrádi hegység határolja, másrészt a Duna. Ezt követi Budakalász, ugye Budakalászhoz tartozik itt a Lupa-tó, valamint az Omszki-tó is. És ott pedig már a Megyeri híd látható. A kolléga még mindig rendben van, tetszik neki a kilátás. Budapesten a Duna szintén alsó szakasz jellegű, ennek eredményeként számos szigetet épített, például az alattunk látható hajógyári szigetet, ahol a Szigetfesztivál is van, vagy szemben a Margit szigetet. Itt mögöttünk pedig nem más, mint a Népsziget látható. Jobb oldalon pedig a Budai hegység vonulatai húzódnak, szintén a Dunántúli középhegység tagja. Elsősorban mészkő, dolomit, márga, valamint homokkő építi fel a tagjait. És éppen a Gellért hegy fölött repülünk el, alattunk az Erzsébet híd, ahonnan kiágazik a Kerepesi út, mint sugárút, ez pedig a másik sugárút, az Üllői út. És akkor ezzel a lendülettel el is érkezünk a Ráckevei Duna kiágazásához, tehát a Csepel-szigethez, ami ismét egy bizonyítéka a Duna építő munkájának. És akkor most szépen haladunk a Csepel-sziget északi részétől a déliig, ugye jelenleg Budapest 22. kerülete fölött repülünk. Alattunk mindjárt a Csepel művek terület. Kicsit átmegyek a Ráckevei Dunához, vagy más nagyon Sorossári Dunához. Nagyon szeretek ott is biciklizni egyébként, mert nagyon hangulatos itt az üdülő környékén haladni. Ez itt már hamarosan Sziget-Szent Miklós lesz, tehát elhagyjuk Budapestet és belépünk a budapesti agglomerációba. Ott van az M0-ás déli hídja, a Deák Ferenc híd, és akkor mindjárt elhagyjuk Sziget-Szent Miklós. Az egyébként nem más, mint Magyarország legmagasabb építménye, a Lakihegyi Adótorony. És akkor elérkezünk a tököli repülőtér fölé. Tököl szintén agglomerációs település, ugye nem véletlenül halad ide a hév is. Akkor menjünk egy picit le a Ráckevei Duna fölé.
oldalon látható egyébként a százhalombatta olaj finomító. Ide érkezik ugye az importált kőolaj, és itt finomítják. Itt a Ráckevei-Dunán is számos kisebb-nagyobb sziget alakult ki, ez a hosszúkás például az Angyali-sziget. Szemben pedig megpillanthatjuk Ráckeve városát. Ráckeve is egy gyönyörű helyen fekszik. Érdekesség a történelméből, hogy eleinte Kevének hívták, majd aztán az 1300-as évek végén a törökök elől menekülő szerbek itt telepedtek le, és aztán a szerbekről, akiket más neven rácoknak hívunk, lett átkeresztelve Ráckevére. Most már nincs olyan messze a sziget déli csúcsa, ahol majd a Ráckevei Duna visszatorkolik a főágba. Az ott lent egyébként nem más, mint Makád, a sziget legdélebbi települése. Mi pedig hamarosan elérjük akkor a sziget csúcsot, és át fogunk repülni a Tassi Zsilip fölött. Ott látható a Tassi Zsilip, illetve onnan ágazik ki a Kiskunsági főcsatorna is. Ismét a főágat fogjuk tudni követni. Az alsó szakasz jelleg után megint egy középső szakasz jelleg következik. Szerintem az látványosabb, mint amit Komárom és Esztergom között láttunk. Egyszer voltam itt, még 2 évvel ezelőtt, abból nem készült videó, akkor még nem is tanítottam. Legalábbis azt hiszem, hogy nem tanítottam. Szerbiába és Horvátországba mentem, és itt a nem messze lévő úgynevezett Hartai Dunakanyarnál szálltam meg, Harta településén, de ott még nem vagyunk. Ez a város pedig nem más, mint Dunaújváros, egy tipikus szocialista iparváros, amelyet egyébként kifejezetten a szocializmusban is hoztak létre. Itt van a Dunai Vasmű is. Dunai Vasműről érdekesség, hogy eleinte nem itt, hanem Mohácson akarták létrehozni. Mohács azonban lényegesen közelebb van a szerb határhoz, akkor még ugye Jugoszlávia volt, és éppen ezért, hogy akkor nem volt igazán baráti ország, úgy döntöttek, hogy a Dunai Vasmű nem ott, hanem északabbra Dunaújvárosban fog helyet kapni. Itt bal oldalon Dunavecse található, illetve a Pentele híd. Ismét kisebb kanyarulatokat lehet látni, ez sem annyira jellegzetes azért, de azért mégiscsak az. Most repülünk el éppen Dunaföldvár fölött. Jobb oldalon láthatunk egy kisebb lefűződött ágat, ez egy holtág. Ezekből ugye holtág tavak keletkeznek, illetve majd mindjárt közel érünk egy tóhoz is, ami szintén a Dunából keletkezett. Itt van egy nagyon szép kanyarulat tehát. Ezt most így átvágjuk, mint hogyha mi lennénk a folyószabályozók. Megközelítjük Paks városát. Ugye Magyarország áramtermelésének a nagyon jelentős része, egyébként nagyjából a fele a paksi atomerőműből származik. Nem véletlen ugye, hogy a paksi atomerőmű a Dunaparton van, hiszen az atomerőmű működéséhez fontos a hűtővíz. Ugye maga az erőmű az nem a városban van, hanem attól egy picit odébb. Már látható a távolban. Íme tehát a paksi atomerőmű, ugye itt megy be a hideg víz, és aztán ott megy ki a meleg víz, amelyet aztán visszavezetnek a Dunába. Egyébként nem is olyan régen volt ebből probléma, hogy ugye a nyári forróságban a Duna alapból meleg volt, és ilyenkor nem lehet akármilyen hőfokú vizet visszaengedni a folyóba. Ennek következtében egyébként csökkenteniük kellett a termelést. Ott a távolban látható közben Kalocsa városa. Bal oldalon a Kalocsa Fogtő repülőtér látható, úgyhogy ez azt jelenti, hogy ott távolban, ugye ez nem pontosan a parton van, Kalocsa városa fekszik. Kalocsáról érdemes megjegyezni, hogy az egyik legrégebbi magyar település, akárcsak Esztergom fontos vallási központ Magyarországon, manapság pedig a paprikáról nevezetes, bár egyébként a paprika valójában nem Kalocsán készül, hanem a környező falvakban.
után látunk egy folyótorkolatot, ez a Sió csatorna, pontosan a Sió folyónak a torkolata a Dunába, és azt követően kezdődik a Duna egyik legértékesebb része, a Gemenci erdő. Itt a távolban egyébként látható Szekszárd, Tolna vármegye székhelye, ami egyébként a legkisebb lélekszámú megyeszékhely. És akkor íme alattunk elterül éppen a Gemenci erdő. Jól látható, hogy itt számos holtág található. Ezeknek egyébként a nagy részét az 1800-as években szabályozásokkal választották le a Dunáról. A Gemenci erdő egyébként rendkívül értékes, számos nagy vad él itt, például vaddisznó, szarvas, őz. Tökéletesen látszanak ezek a kanyargós holtágak itt is. A Gemenci erdőt elhagyva pedig lassacskán bal oldalon megpillanthatjuk Baja városát is. Itt szintén jártam. Ugye Baja is egy ismert település, a halászléről nevezetes elsősorban. A közeli Kecskemét miatt nem képes egyébként olyan nagy várossá fejlődni, de a Bácskának a központja, ugye az egy táj Dél-Magyarországon. Itt ágazik ki egyébként Baján a Sugovica nevezetű ág, amely aztán ott vissza is csatlakozik a Dunába. Kicsit visszaorientálódunk a Duna fölé, és megyünk tovább délre. Most már nincs messze egyébként a határ. Itt is látható egy szép holtág. És akkor itt a kanyart követően lassan az utolsó részére érkezünk a Duna-magyarországi szakaszának. Szemben a jobboldali parton nem más, mint Mohács terül el. Egyébként látszik alattunk itt az árvízvédelmi töltés, ezen fut a kerékpárút, amin azon idején haladtam. Itt van tehát a kanyar, ahol Mohács is fekszik, a mi oldalunkon egyébként új Mohács látható, kompal lehet átkelni az egyik oldalról a másikra. Elhagyjuk Mohácsot, és akkor most már tényleg nagyon közel van a szerb határ. Itt ismét egyébként alsó szakasz jelleget ölt a Duna, ugyanis megkezdődik a Mohácsi sziget. Ez pedig akkor itt a Mohácsi sziget, ami a Duna-menti síkság része, és Szerbiába és Horvátországba is átlóg, valamint ugye Baranya és Bács-Kiskun vármegyékre terjed ki. Valójában egyébként ez már nem egy sziget, ugyanis korábban délen volt egy ág, amely visszatért a Nagy Dunába. Ez ma már nincs meg, vagyis csak részben van meg. Itt egyébként bal oldalon Béda-Karapancsa látható, ez a Gemencihez hasonló terület. Ez már egyébként itt nem Magyarország, hanem jobb oldalon Horvátország található, bal oldalon pedig Szerbia, és ott van Kiskőszeg a hídnak a horvát oldalán. De igazából így a magyar szakaszt már megtekintettük. Átkerültünk ugye így a szerb légtérbe, úgyhogy az utat most úgy folytatom, hogy eltávolodok a Dunától, és a kijelölt útvonalon haladok egészen Belgrádig. Ugye a Duna egyébként 4 fővárost is érint, Bécset, Pozsonyt, Budapestet és végül Belgrádot, mielőtt még a Fekete-tengerbe ömlik. Tulajdonképpen az út során végigvettük a Duna szakaszait Magyarországon. Most itt a külföldi részekkel már annyira nem terveztem foglalkozni. Egyébként azt azért hozzátenném, ha már itt vagyunk, hogy ez ugye a Vajdaság, ami fölött éppen repülünk. Központja ugye Szabadka vagy Újvidék, 2 fontos település. És a Vajdaságban ugye viszonylag magas a magyarok aránya. Természetföldrajzilag ez egyébként a Bácska területét jelenti. Ugye Észak-Bácska az Magyarországon van, annak a központja Baja, Dél-Bácska pedig Szerbiához tartozik.
Most, hogyha közúton mentünk volna, akkor ugye nem tudtunk volna ilyen egyszerűen átkelni, hiszen Szerbia nem EU tag, illetve nem is a Schengeni övezet része, tehát lett volna határellenőrzés. Amikor ugye Szlovákiából átkeltünk Magyarországra, akkor ez nem történt meg. Igazából én lassacskán el is köszönök, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy sikerült új információkkal szolgálni, és akkor így lehetőségünk nyílt megismerni a Duna magyarországi szakaszát. Ugye most tulajdonképpen több mint 400 kilométert repültünk végig, úgyhogy szép munkát végeztünk.